Oké, akkor nézzük meg, hogy hogyan lehet új felhasználót hozzáadni. Rámegyek a felhasználókra, rákattintunk, kezelésre, és az új felhasználó hozzáadása. Itt egyértelműen kitöltjük ugye a név, az a teljes név, Kis Pista, aztán bejelentkezési név, ahogyan be tudsz jelentkezni, aztán jelszó. Én Pistát fogok most ideírni. Aztán jelszó még egyszer, és utána az e-mail címe. Érdemes egy valós e-mail címet odaírni. Aztán mented. Nem? Miért még mentenéd, rámész a jogosultságokra, és beállítod, hogy Arthur. És most mented. Nézzük meg egy meglévőt. Mindjárt meg is mutatom. Gyulát. Itt is Gyula, jelszó, és oda Arthur. Ugye ahogy mint a többinél. A jelszó nem mutatja, de hogyha meg kell változtatni, akkor ott meg tudod változtatni a jelszót. És megnézzük, akkor fönt van az, hogy Kis Pista. De így még nem tud hozzáadni műveket. Még be kell állítani ahhoz, hogy művet is hozzá tudja adni. Rámészek A2-re, komponensek, felhasználók, Kis Pista, ugye, hogyha Kis Pistát megnézed, ő nem szerző. Ezt kell majd beállítani, hogy szerző legyen. Na szóval, az ott hiányzik, igen. Rámész a Kis Pistára, rákattintasz. Rámész, hogy férfi, beírod ide az önéletrajzot. Oda beállítod a képet, mint államra kiválasztottam most egy képet. Érdemes 800x600-án nem nagyobbat felrakni. Beállítod azt, hogy szerző, vagy szerkesztő, ez szerzőnek kell, hogy legyen, és akkor rámész a mentésre. Megnézed, ott van a kép, ugye szerző, és mented is. És megnézzük akkor Kis Pistát megkeresve, ott van az, hogy szerző, az a lényeg. Ha most elmész az elemeknél, és elkezdenél csinálni egy új művet, már egyből meg is találhatnád azt, hogy ő ott innentől kezdve használható, mint szerző. Rákattintanál, és akkor már is jó lenne. Ennyi.